Akkor szeretek kedveskedni ezzel a számmal az Antika, a drága kislányának, a Marikának, akit nagyon szeret, és a nagyapja is az Anti, a nagyanyja, az Anikó, a testvére a Gabriel és a Náti. És azt kívánják, hogy még ilyen 100 évig mindig csak a jóba. És akkor most mondja az Antika. Mi az, aki megmondja, mi legyen a házamban a lányom? De csinálj lányom, mit akarsz, te vagy apának az élete. Mi az, aki megmondja, mi legyen a házamban a lányom? Csinálj lányom, mit akarsz, te vagy apának az élete. Milyen lányom a nő az életem, a királynő, ő a mindenem. Neked adom, ha kell az életem, Marika, legyél én mellettem. Milyen lányom a nő az életem, a királynő, ő a mindenem. Neked adom, ha kell az életem, Marika, legyél én mellettem. És akkor most mondja még egyszer az Antika, a drága kislányának, a hercegnőjének, akit nagyon szeret, a Marikának. Az én lányom olyan szép, pont olyan, mint a Marika. Azaz, érte mindent megteszek, ha kell én gyémántokat veszek. Az én lányom olyan szép, pont olyan, mint a Marika. Érte mindent megteszek, ha kell gyémántokat én veszek. Milyen lányom a nő az életem, a királynő, ő ma mindenem. Neki adom, ha kell az életem, Marika, legyél én mellettem. Milyen lányom a nő az életem, a királynő, ő ma mindenem. Neked adom, ha kell az életem, Marika, legyél én mellettem. Milyen lányom a nő az életem, a királynő, ő ma mindenem. Neked adom, ha kell az életem, Marika, legyél én mellettem. Milyen lányom a nő az életem, a királynő, ő ma mindenem. Neked adom, ha kell az életem, Marika, szeretlek én téged.